Margit, ide figyeljél! Mától a te urat, parancsolóra Jóska, na hogy én? Egy igaz napetjan! Mit mondasz nekem, Jóska? Nem szígyelled magad, te? Oda figyelek a királyon, aztán a végén összemutodozol ezzel az ozog a királyon, te? Nem szígyelled magad, te? Ki vagy, hogy a finánc ringasson a halomba? Mindjárt ott a magomat a mozikat, te! Hát nem te küldjél erőre, hol menjek, he? Jó van, lelkecském, de hát én tisztességes betyárságot akartam, attól legyen fényes kínó, meg medzsong, meg jacuzzi, meg minden. Annak a kedvét a kátlány most nincs. Háj, ki vagy? Mi a jelszó? Mit csinálj? Te vagy az, Jóska fia! Én volnék, méltóságos, nagyságos, tekintetes, vitéz uram. Vigyázz már, a velem beszél! Ott marad! Hogy én kimegyek! Jaj. Betyáros a lét. De a lényeg az, hogy megvan. Na, tegyük el magunkat hónapra. Na, gyere a a testét, Margit. Hát amikor még a szervizmester úr, igazgató úr, még tündögletes, fényes, mint 10 volt egy csoda szép íja. Na, azt gyűjtem én elkérni, tiszteltel csókolom a kezsiklábat. Nincsen benned egy szemennyi jó érzés! Hát mi vagy te? Egy színvak olasz vadász, aki sárga rigónak néz? Én egy kamar! Jaj, sporthülő vagy! És nem értem, hogy... Látok, beszélj, Churchill! Mi az, hogy no sport? Magácska csak elmélkedjen a győzelmén, meg ennek a vállalatos ajtóvízhangján. Addig én elmegyek, az dobok egy tojást. Hazaviszem ezt a kis dzsíkbőrt. Hasszogja az asszony, ha már a dobbul leszünk. Ugat csak, ugat. De a csekkek vajon feladta-e? Hát ez azt jelenti, felségem megelőlegezel nekem a Bertut? Ne kapjál már a fejtőzt te! Hát mit van nevet ülőcsölte engemet? A nagy betyárgyóskál. Ki vagy te? Hát csak nem te vagy itten a félszámoló biztos. Mire megjössz? Összedobjak egy fájintos ürge pörköltet. Én most elmegyek haza, és ha más nem is, összehozok az én Margitommal 4 betyárdos kis puját. Már csak a matematika kedvéért, mert 5-től főfele kerekítjük. Margit! Margit!